Hú, de jó lett volna, hogyha egy 25 évvel ezelőtt valaki megmondja, hogy tényleg hogyan kell segíteni, hogyan kell támogatni, hogyan kell hozzá beszélnem, hogyan tudok úgy létezni, hogy segítsem. Édesanyám is esembeteg volt, és mi úgy nőttünk föl a nővéremmel, hogy mi ezt tudtuk, hogy mi ez a betegség. Ő jóindulatú esembeteg volt, ami azt jelentette, hogy nem tudott cipekedni, mentünk vele mindig a boltba segíteni, takarításba, főzésbe, nem tudom, szóval, hogy így mindig zsibbadt, a szemidegeire ment rá, és akkor egy idő után így elkezdődött szépen ez a lefelé való ívelés. Sok mindent máshogy csinálnék, hogyha akkor tudtam volna, hogy ő legbelül min megy át. Nem kérdeztem eleget, és legalábbis most úgy érzem, és biztos, hogy csinálhattam volna jobban. De azt gondolom, hogy minden okkal történik, és az, hogy ő előttem volt, és hogy én láttam őt, és tudtam, hogy mik azok a dolgok, amikben segítségére lehetek fizikailag, az már előrébb segített. A lelki része szerintem mindig hát hogy mondjam, erősebb, szóval, hogy megélni magát ezt az egészet, és mivel most én mindkét oldalt ismerem, és mindkét oldalt tudom, hogy milyen végignézni a szerettemet, és tudom, milyen benne lenni. Ugye én lassan 22 éve lesz, hogy benne vagyok. Én még mindig azt mondom, minden estől együtt, amin átmentem, a bénulásoktól, az, hogy a rengeteg subban, amikor tényleg inkább a kórházban laktam, mint otthon. Szóval mindennel együtt még mindig azt vallom, hogy sokkal nehezebb a hozzátartozónak, vagy a családtagnak, vagy egy barátnak. Mert az a tehetetlenség érzése, amikor látod, hogy nem jó valami, és te segítenél, és szeretnél segíteni, és nem tudsz, mert nincsen a kezedben eszköz, nem tudod, hogy hogyan álljál hozzá, hogyan nyúljál ehhez az egész kérdéshez, és közben belül is van egy ilyen önmarcangolási dolog. Nagyon nehéz. Szóval benne lenni, ott van egy választási lehetőségem. Vagy hagyom magam, vagy elkezdek önfejleszteni, elkezdem az életemet máshogyan ástruktúrálni, ki tudom belőle hozni azt, amit ki lehet, tehát ott az én döntésem. De amikor látod a szerettedet, az ott nincs döntési lehetőséged ebben. Ott az van, hogy igenis meg kell tanulnod, hogy amikor ő neki rosszabb napja van, akkor hogyan viszonyulj hozzá, amikor ő neki jobb napja van, akkor hogyan viszonyulj hozzá, és ezek nagyon hullámzóak tudnak lenni. És valamikor még ő maga sem tudja azt, hogy éppen ő neki mi a jó. Valamikor az egész világot gyűlöli, önmagát is, és mindent körülötte. Valamikor meg teljesen jól van, és sétálna mondjuk egyet, vagy a barátaival lenne,
de nehéz azt is megélni, hogy már a barátok sem ugyanazok a barátok, vagy nem olyan minőségben. Nehéz azt megélni, hogy gyakorlatilag a saját teste a börtöne. Én pont ezért csináltam, vagy most készülnek, egy olyan kártyákat csinálok most, mert az SM-betegeknek már csináltam, erről majd készítek bővebben egy videót, de éreztem és tudtam azt, hogy nagyon jól jött volna, amikor gyerekként láttam anyát, és nem tudtam, hogy mit évő legyek, nem tudtam, hogy mivel csinálok jót, mivel teszek neki olyat, amivel megkönnyítem a mindennapjait. És pont ezért csináltam ilyen kártyákat. Ezek most készülnek, amik csak is kizárólag a hozzátartozóknak szólnak. Ezek olyan megerősítések, olyan gondolatok, amik tudnak előrevinni, hogy hogyan bánj vele, hogy mire figyelj oda. És az is nagyon fontos, hogy te mennyire figyelj oda magadra, mert hogyha te nem vagy kipihent, és hogyha te nem tudod feldolgozni, és nem tudsz teljes életet élni emellett a dolog mellett, akkor nem tudsz neki sem adni. És kivérezteted magad, és meghasonulsz tulajdonképpen, és ez nem lesz jó neki, mert ő érzi. És még ő neki lesz még lelkiismeret furdalása, vagy bűntudata. Szóval nagyon kell vigyázni, és nagyon kell figyelni a jelekre, és arra az egyensúlyra, ami neki is segít, és neked is. És nagyon-nagyon szívből kívánom, hogy jól legyetek mind a ketten, és ne adjátok fel. Lehet ezzel együtt élni. Hozzáállás kérdése, és tudom, hogy baromi nehéz, és tudom, hogy nem mindenkinek megy. De akkor mondjátok ki, hogy nem megy, amikor mindent kipróbáltatok. Köszönöm szépen a kommentedet.